A rádió. Legnagyobb klasszikusok és a legfrissebb slágerek. Rossz FM, a rádió. A diplomatákat is. A rendezvényen mind a 8 minisztérium, az államtitkárságok, a háttérintézmények és a kormányhivatalok is képviseltetik magukat. Tavaly 8 ezren vettek részt az első kormányzati karrierexpon, idén a második regeneráció névre keresztelt bőrzén. Elletik a holland hajlói harmadjét, gazdaprogrammért a 200 általános nemzeti család nevelhet másfajt Ketrecet, takarmányt és állatokat is kapnak, fontosak szerveztek nekik az állattartásról. A gázasségvást tartolt a program családonként, és Fokodulatból jövőre kiterjesztenék a tenyésztőmunkát a Bihari térség további 10 településére.
Most jön az új sláger, Klassz FM, a rádió. Ma è un servizio que te traigan algo de comida? Nada, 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 nada.
Jaj, ki, ezt biztos elfelejtem. Nem fogod elfelejteni, már csak azért sem, mert erről beszéltünk. Ja, ezt felejtettem el múltkor is. És akkor most alulról, jó, végig is felejtettem el rakni. Át a túloldalra, úgy, ess át, ess át, akkor jó. Minden. CD. Szivat. Olyan betúszod. Ezt kéne rögzíteni még valahol. Jaj, de így nem fogom látni a szikrákat. Mert annak oda be kell menni. Szépen, jó. Kell egy billentyűzet, mert anélkül nagyon neki kell sipolni szerintem. Neki nincs kartja viszont. Milyen kártyád? Hát olyan munka. Valaki ellopta. Mi volt? Ezt az volt. Ott volt a karomon mindig. Miért nem... Miért nem csinálsz újat? Na, lehet a székre? Tudod, még ezt használni jövőre is? Ha valaki tudja, hol lesz a jövőre. Hát megnézem. Hát, 50 fok. Az jó. Mennyi? 50. 50? Ez meleg. Mi? Hát az eddigi 70-hez képest. Jaj. Annyira meleg? Persze, praci 80-90 fok. Eddig úgy nem, hogy ki nem takarítottam a fűszűrőt, hogy 100 fok. 98, 97, 98, 97. Kifújtam belőle 3 ilyen szélkupacot. Hát az tény. A családi ház, az ott van. Abban a faluban, ahol dolgozik, és nem éri meg neki most akkor Rimaszombatból és 25 vagy 30 km